Hölgyem, fel kell tennem önnek egy kérdést, és nagyon kérem, hogy legyen hozzám őszinte. Maga volt? Kinézi belőlem, hogy képes lennék ilyesmire? Hát mire hazajöttem, már ott volt. Amúgy is szükség van erre? Csak tüntessék el innen. Nyugodjon meg, hölgyem. Ilyen esetekben ez a hivatalos eljárás. A kollégám most néhány fotót fog készíteni a helyszínről. Micsoda? Próbálta elmozdítani? Hogy tessék? Próbálta elmozdítani? Hát, mit tagadás, egy picit megpiszkáltam, de higgyel, nem én voltam. Uram, azt hiszem, ezt látnia kell. Megbocsát egy pillanatra. Utoljára hasonlót 84-ben Bogotában láttam egy kis halászfaluban. De még az sem volt ennyire gyomorforgató. A belem kifordul. Ez férfi munka volt. Akkor hívom a speciális egységet. Nem nagy barna maci, Poseidon csókja. Nem nagy barna maci, jelentkez. Itt nem nagy barna maci. Mi az ábra Poseidon csókja? Aktiváljuk a biztonsági protokollt. Hatoljon be. Hölgyem, további kérdéseket kell feltennem önnek. Elnézést, de elmondaná, hogy mi a szar folyik itt? Nézze, én azt gondolom, hogy erre csak ön tudhatja a választ. A szemüveg? Nézze, én azt gondolom, hogy erre csak ön tudhatja a választ. Elmondtam már, hogy nem én voltam, és nem tudom, hogy ki tette. Te beleléptél? Bele. El is hánytam magam. Ember az ilyen. Nos, akkor feltenném a kérdéseimet. Maga volt? Nem. Maga tette? Nem. Hagyok időt. Maga volt. Most komolyan kinézi belőlem, hogy én tettem? Hát, ez felháborító. Tudja, mi a felháborító? Az, ami oda bent van. Anya ilyet nem szül. Kollégán kiszagolta, hogy maga az orrunknál fogva próbál vezetni minket. Neki ez nagyon jó a szimata. Szóval maga tette. De hát nem én voltam, nem hazudok. Hazudsz! Akkor vázolnám is a helyzetet. Friss karcolásnyomokat véltem felfedezni az áron, tehát ön sietett. A kabát, ami még mindig a földön hever, szintén kapkodásra utal. Ami nyilván nem véletlen, mert szilva magokat találtam a szemetesben. És egy kinyalt tejfölös dobozt. Illetve megtaláltam egy blokkot, amit egy Blaha Lujza téri giroszos Jafar adott ki 13 óra 30-kor, ami 3 órája volt. Ebben volt dupla adag tzatziki, extra csípős és plusz feltétnek kukorica, amiből a tett helyszínén tetemes mennyiséget találtam. Egy szóval a kollégám azt akarja mondani, hogy magad... Oké, én voltam. Én szartam össze a vécét, és miattam dugult el. Most boldogok? Ez komolyan ilyen fontos volt? Ja, nem, csak a statisztikák miatt. Ezek szerint mégis anya szülte. Végeztünk, uram. Hölgyem, kipucoltuk a kulát. Kakaírtók. Mi szarral gurigázunk. Speciális egységünk a legszorultabb helyzetben sem engedi el a kezét. Ha szarban van, mi segítünk. Hívjon minket bizalommal. Professzionális szakértelem, maximális diszkréció.